Hello, sziasztok! Ez itt a Knüdelkast speciális adással a Terra Contra Fesztiválról jelentkezünk Felső Tárkányból. Vendégeink a Blue Sun két label headje, Ármin és Dávid. Sziasztok! Hello! Sziasztok! Két mikrofonunk van, úgyhogy ez most ilyen rögtönzött megoldás lesz, illetve részesülhettek egy kicsit a fesztivál hangulatából is esetleg. Az egyik stage-en nagyon kellemes dark, ambient, techno, craziness megy, a másik stage-en pedig már népzenészek hangolnak. Pusztinai kakasok. Pusztinai kakasok, koncert kezdődik hamarosan. De mi most nem erről fogunk beszélgetni, hanem arról, hogy mi történt már itt a fesztiválon, mert hogy ti éppen a szettetekről érkeztek, mint Blue Sun, ami most már egy visszatérő performance itt a Terra Contran, ugye? Tavaly is volt ilyen. Hát azt hiszem idén volt harmadjára. Ez a 4. fesztivál, első évben még nem volt Blue Sun, utána lett a fesztivál után rövidesen Blue Sun, és akkor azóta minden évben. És hogy éreztétek magatokat? Ma? Ma, igen. Jól, nagyon. Mindig jól érezzük magunkat, amikor zenélünk, szerintem. Szeretünk nagyon együtt zenélni, szeretünk együtt zenét hallgatni, dumálni a zenéről, szett alatt, után, közben. Ja. Nagyon kellemes volt szokás szerint ez a kis hagyományunk a Árminnal, hogy évente itt ezt letoljuk. Hát én picit késve estem be, szóval... Te honnan is érkeztél, ezt meg lehet kérdezni? Hát én a Dunatúra nevű kis eldugott fesztiválon voltam, a Volt Takatuka, és hát onnan egy 400 kilométert ide kellett utaznom, ami azért kicsit elvett az energiából, de pont azért jó az ilyen zenét tolni, mert hogy pont amikor itt kicsit így megpihenni akar az ember, az erre tökéletes. Szóval igazából ilyen belsős volt, de végül nagyon, nagyon jól esett, hogy így magamat így lehoztam a nyugi szintre ide a gyönyörű szép Terra Contra Fesztiválra. Nagyon jó. Elmesélitek kb., hogy miket játszottatok a nézőknek? Műfajilag, kedvencekileg, volt-e koncepció, vagy csak közben sem lett? Hát ez a... nagyon jó a kérdés. Megszoktunk beszélni koncepciót, de a Terra Contra Festival az pont ilyen elég ilyen freestyle eklektika, hogy ilyenkor így próbálunk a teljes palettából valamit így bedobni. Én nem tudom, mit játszott pontosan Ármin az elején, de mikor a kocsiból küldtem a hangüzenetet, akkor megkérte, hogy tegyen be egy 20 perces ambient tracket az elejére, míg megérkezek. Nem tudom, ez történt. Raktam indiai zenét, amit szerintem még soha nem raktam Blue Sunon. De ja, hát azzal amúgy, hogy így, amikor ilyen, vagy hogy pont a Blue Sunra nem szoktunk, vagy hogy itt a Terrán így a Blue Sun kapcsán nem szoktunk annyira, vagy hogy így koncepciót kell alakítani, hogy Dávid is mondta, hogy minél tényleg így több műfajt, ami szerintem így a projektnek is így alapja, hogy így ne korlátozzuk be magunkat műfajok szerint, és így tökre szeretjük ezt az ilyen játékot így köztünk, hogy így rakosgatunk zenéket, és akkor így húzzuk egymást ide-oda. Néha azt is csináljuk, hogy egyesével rakunk trackeket, ami ugye sokkal ilyen nagyobb hullámzást okoz talán. Most pont így kettesével raktunk számokat, ami talán picit ilyen koherensebb érzet, vagy legalábbis én mindig úgy érzem, hogy egy kettesével rakjuk a zenéket, akkor ilyen koherensebb lesz az egész, mert így saját magadra kell először válaszolnod, és csak utána a másikra. Szerintem annyit elárulhatunk, hogy annyi koncepció volt, hogy rakjunk ilyen double settet, ami annyira most nem sikerült végül. A pavilonon a nyár elején raktunk egy nagyon, szerintünk nagyon jó double settet, ami így egy picit egy ilyen új fejezet is volt így a Blue Sun életében, és akkor ezt megpróbáltunk most újra megcsinálni, de hát elvitt minket az eklektika, úgyhogy, de nem bánjuk. Hát amikor beraktátok azt a 93 Till Infinity instrumentális változatát. Vágod? Én akkor úgy éreztem, hogy itt a nyár, bazd meg, hogy megérkeztünk. Azt nagyon adtam. Én ezt egy nagyon... most már nem is tud eszembe, hogy kinek a
Insta sztoria alá betette valamelyik ismerősöm, akiből nagyon nem néztem ki, és annyira vitt az a vicc, hogy mondom, jó, azt meg kell keresnem, és azóta így így nekem, én ezt így, mit tudom, hogy 1,5-2 hónapja fedeztem föl, és azóta egyik ilyen top kedvencem, úgyhogy, yeah. Én azt még mert egy régen én is játszottam, de kb. Még így a fogaskertben, ilyen 12 évvel ezelőtt, szóval ilyen fiatalnak éreztem magamat, ez nagyon, nagyon szép volt. Ez jó. Nem is tudtam, hogy hol játszottad? Nem a fogasházban, ugye? Hát volt a fogasházban a fogaskert. Aztán. Még jó régen. Ez lehet, túl fiatal vagyok, de hogy ezt így elképzelem. De hogy ez akkor még jó volt. Ja, szóval, hogy az ilyen pre-instant. De ezt, hogy fogaskertben a Route 8 trip-hopot rakasz, így most próbáltam összerakni így én kamaszkori élményemből, vagy élményemből elég egy ilyen weirdo vibe, ami így elém került, de... Volt egy ilyen, nem is tudom, egy ilyen hip-hopos elborulásom a fogaskertben, és akkor kb. Ott nyomtam párszor. Nice. Ja, igen, ez egy Blue Sun interjú, de talán ezt el lehet mondani, hogy te kb. A karriered kezdted a fogasházban, kertben, és hogy ti ott kezdtétek a buli sorozatotokat, ugye a Soundbank Gergőékkel. Ja, meg nekem az volt az ilyen hely, ahol így kb. Megtanultam DJ-zni, szóval emlékszem, hogy igazából legelőször a Vittulába játszottam egy ilyen bulin, és így végig ilyen kicsit ilyen elnyomott ilyen ambientet raktam egy ilyen a nővérem szülinapi buliján, aki aztán rám szólt, hogy hát figyelj, én azt hittem, hogy inkább ilyen K-popos számok lesznek, és így akkor jó, akkor odaadtam neki, és akkor végül ő nyomta a számokat. De ja, a fogaskertben is ilyeneket nyomtam, és egyébként tök jó, hogy pont így a Borival beszéltük, hogy így itt vagytok a Blue Sunnal, és hogy így én így az elmúlt években mentem bele így egész az ilyen downtempo, meg ilyen trip-hubban, és hogy így egyébként így régen, így itthon így mennyire, így a 2000-es években mennyire pörgött ez az egész trip-hub, meg downtempo, és most meg úgy érzem, hogy így ti vagytok, akik így a Make Hungarian Downtempo Great Again, ezt így újra elhozzátok a kiadótokkal. Haga. De hogy hallgassátok meg a Silvio mixét a SoundCloud channelünkön, ami ilyen trip-hop magas iskola, tankönyvi trip-hopok. Ja. Kösz. Kereszt promó, az mindig jó. Oh Lord, I hear the thunder crash of my heart beating. Oh Lord, I feel sickness and anger, little white kittens. Oh Lord, I taste the hope of 1,000 kisses. Oh Lord, but I don't hear you call my name. I still want to hear you call my name. I still want to hear you call my name. Life slips through me like water running through the ground. I wanna keep the line wide open. Life slips through me like water running through the ground. I wanna keep the line wide open. Oh Lord, I drink my weight in suffering every day. Oh Lord, the house of laughter turns me away. Oh Lord,
slips through me like water running through the ground. I wanna keep the line wide open. Life slips through me like water running through the ground. I wanna keep the line wide open. Life slips through me like water running through the ground. I wanna keep the line wide open. Ezen a ponton talán elmesélhetjük, hogy mi az a Bluesan. Ugyan az MMN-en már egy párszor ezt elmondtuk, de annak, aki még nem tudja, hogyha bemutatjátok, hogy mi ez a projekt tulajdonképpen, mert egyenlőre arról tudunk, hogy ez egy visszatérő DJ set, de ez ennél sokkal-sokkal több. Illetve tudjuk, hogy a Silvio-nak ilyen szegről végről van köze ehhez egy mix formájában. Hát a Bluesan ez... Hát egy szóban nem lehet leírni, ez egy ilyen koncepció, amit így ketten együtt így megálmodtunk, és így velünk együtt fejlődött. A Árminnal egyébként úgy ismertük meg egymást, hogy a Kalóz lemezboltban dolgoztunk együtt, de hogy azért van egy ilyen generációs különbség köztünk, szóval amúgy azért így nem találkoztunk nagyon, és mindketten tánczenét DJ-ztünk már akkor is, csak kicsit más körökbe, és az is picit eltérő volt, de amiben így megtaláltuk a közös hangot, azok pont ezek ilyen downtempo, jazzy, ilyen kis elszállós zenék, és pont akkoriban volt egy ilyen lehetőség, hogy volt a Blue Orange nevezetű bár a Király utcában Budapesten, és akkor így jött az ötlet, hogy így együtt csinálnánk ilyen listening sessioneket, mert pont történetesen egy ilyen fesztivál szezon vége volt, fáradtak voltunk, és nagyon kerestük a lassú, ilyen nyugis zenéket. Hát és akkor így a körülmények így maguktól hozták, hogy elindítottuk ezt a listening session sorozatot, amivel párhuzamosan indítottuk a mix sorozatot is, hogy most már a 33. epizódjánál tart egyébként, és valahogy ebből így természetesen jött ez a kiadó ötlet is, hogy nem tudom, ismerünk nagyon sok nagyon tehetséges magyar fiatal zenészt, akinek mondjuk nem volt még lehetősége kiadni, és gondoltuk, hogy akkor ennek a közegnek ilyen platformot nyújtunk gyakorlatilag. És közben nekünk is ilyen szenvedély, így kicsit a DJ-zésnek ilyen továbbfejlesztés, hogy ez egy ilyen plusz kurátori munka, és akkor egy kicsit más tereket, lehetőségeket lehet így ezzel bejárni. És hát nem tudom, ez egy abszolút szerelemprojekt. Adunk ki lemezt, kazettát, ilyeneket csinálunk mostanság. Nem tudom, Ármin, szeretnél még hozzáfűzni bármit? Ja, szerintem jól összefoglalta Dávid így a lényeget. Hát, ami szerintem nagyon fontos, hogy mind a ketten ugye nagyon régóta lemezgyűjtők vagyunk. Nyilván a Dávid régebb óta, miatt a bizonyos generációs vagy félgenerációs különbség miatt, és hogy így a Kalózban eltöltött 8 órák a pincében, a Discogs előtt azért az úgy kiderült, hogy így... Nem rabszolgamunka. Nem azt akartam mondani, hanem hogy így, vagy hogy jó meló volt, de hogy ott azért így nagyon közel kerültünk így a hanglemezhez, mint médiumhoz, nem csak gyűjtői, hanem eladói oldalról is, meg hogy ugye rengeteg zene átment így nap mint nap a kezünkön, és közben ugye volt lehetőségünk zenét hallgatni, és ott, vagy szerintem ez egy nagyon fontos közös pont mindkettőnkben, ez a lemezgyűjtés, önmagában ez a culture, hogy bemész a lemezboltba, diggelsz, tudjátok, hogy így kitúrni a zenéket nem csak digitálisan, hanem így fizikai módon is, és hogy szerintem azt mind a kettőnkről elmondhatjuk, ez az egyik kedvenc időtöltésünk, hogy így lemezboltokba diggelünk, és beszélünk a lemezekről, a zenékről, és így megosztjuk egymás között, vagy más barátainkkal, hogy így fú, ez milyen jó, az milyen jó, mutass te is, mi is mutatunk, bla bla bla. Ja, és annyit ugye hozzá kell tenni, hogy tényleg, amit a Dávid mondott az legelején, az hogy ahogy így létrejött a projekt, hogy pont az első Terra Contra Fesztivál után, és ott tényleg én is így nagyon-nagyon keresem azt az ilyen nyár után ilyen megnyugvást, meg hogy azt a lehetőséget, hogy így ne kelljen
és egy ideig több house-t játszanom, mondjuk egy 2-3 hétig, mert így felakasztom magamat tőle, pedig nekem az első ilyen nagyon, vagy az ilyen sűrűn végig DJ-zett nyaram volt. És ja, hát elég organikusan alakultak a dolgok. És eleinte úgy nem is volt szó kiadóról, meg ilyesmiről, csak vagy nekem volt már egy ilyen bedölt kiadó projektem, vagy el sem indult kiadó projektem is, ha jól emlékszem, neked is talán, vagy ilyen kiadó ötlet koncepciókja, és akkor úgy egészen kézenfekvő lett, hogy ezt elkezdjük. Még annyit mondanék, hogy ez a digging része, hogy ugye amikor addig, amíg DJ-ztünk, akkor nyilván mindig itt táncen volt az elvárás, mert olyan bulikba jártunk, de közben így a digging által nagyon sok olyan lemez is bekerült a gyűjteményünkbe, amit így nem volt lehetőségünk hol lejátszani, és így nagyon szerettük, és hát ez a DJ ösztön, hogy ezt így meg akarod osztani az emberekkel. Szóval erre is egy ilyen tök jó csatorna volt, hogy ezt a ilyen kis késztetést így ki tudjuk élni. Meg hogy az is hozzá, vagy hogy így, szerintem arról is érdemes így beszélni, hogy így annyi, vagy hogy nyilván így nagyon sok műfajhoz nyúltunk már így a bluesán kapcsán, mind a mix sorozat, mind a fellépések, mind így a label kapcsán is. De azért mégiscsak így maga így a projektnak van egy ilyen trip-hop, down-tempo, future jazz, ilyen nem tudom, súlypontja, és így meg amit ti is mondtatok, hogy így próbáljuk ezt az ilyen 2000-es évek elejé akár magyar hangzást is így valahogy így újra felfedezni elsősorban magunknak, meg így a generációnknak. És ez egy ilyen tök vicces sztori, amit el akartam mondani, hogy amikor így elkezdődött ez az egész bluesán dolog 2022. szeptemberében, akkor így pont a Dávid már nem dolgozott a Kalózba, de én még ott dolgoztam, és akkor pont bejött egy ilyen hatalmas trip-hop, future jazz, downtempo DJ gyűjtemény a Kalózba. Nem tudom, hogy kinek a hagyatéka volt, vagy ki adta el, és én így töltöttem föl ezeket az lemezeket sorról sorra, és én ott vettem meg így az ilyen bluesanos gyűjteményemnek így talán így azt az első ilyen magját. Akkor nem kötött ki sok lemez ott a Kalózba, hanem inkább nálad landolt a legtöbb. Hát nagy gyűjtemény volt, és azt szerintem több mint 30-at megvettem belőle. De ja, hogy ez egy ilyen, vagy hogy amit a Dávid mondott, hogy ilyen tök organikusan alakultak a dolgok, és ott egyszerűen így jól álltak a csillagok vagy abban a pár hétben, és így pont, és az is hozzátartozik amúgy, hogy amik kollégák voltunk, mi amúgy nem jártunk így össze, hanem találkoztunk a Kalózba, flasheltünk, de egy munka után így megvoltak mindenkinek a saját körei, csak aztán pont megbeszéltük, hogy ígyunk már meg egy sört, dumáljunk, és akkor beszéltük, hogy akkor legyen valami lassú zenés, pont lett a Blue Torrance-ba időpont, pont ott volt az a gyűjtemény. Ja, hogy ez ilyen, így visszagondva, tényleg egy ilyen jó sűrű időszak volt, amiből így aztán tök jól jöttünk ki. És először csak azt beszéltük, hogy csináljunk egy ilyen dolgot, aztán már meglátjuk, mi lesz. És az első után úgy voltunk, hogy na jó, akkor csináltassunk logót, csináljunk social médiát, kezdjük el a mix sorozatot, stb. And the rest is history, vagy hogy mondani szokták. Még lehet, hogy annyit... Ha már, hogy egy kicsit így visszatérve erre a 2000-es évek downtempo vonalra, hogy valahol egy kicsit ilyen küldetésünk, hogy tényleg, de talán ezt Ármi is már valaminek kifejtett, hogy ezt így visszahozzuk helyekre, meg így a köztudatba, hogy nem tudom, vagy az volt nekem személyesen megérzés, hogy elmúlt években ez a zenefogyasztás nagyon elment ebbe a tánczene irányba. És hogy ez a másik pólus így nem volt nagyon jelen, és ez így a saját, nem tudom, szükségleteim se elégítettek ilyen értelemben a lokális piac vagy széna, és akkor ezt így ezért is találtuk ki. Hát ezért is mondtam, hogy szerintem nagyon üdítő egy ilyen kiadót látni itthon, aki így nem ilyen tánczenére, hanem nem tudom, ilyen azt mondom, hogy ilyen vibe zene, hogy ilyen tök jó ilyen, hogy igazából ilyen minden ilyen életszituációban így, vagy helyzetben így le lehet játszani, és csak így elveszni benne, és ez szerintem ez nagyszerű, hogy most itthon van egy ilyen.
Köszönjük szépen. Tényleg szerintem mi is így közelítjük meg, hogy egy hangulatot akarunk képviselni, és egyáltalán nem műfajokat. Mondtátok, hogy ismertek egy csomó előadót, akiknek eddig még nem volt mondjuk lehetősége megjelenni, vagy nem túl sok, és én azért is szeretem a bluesent, mert kiadtatok 2 VA-t, amik azért elég termetes. Amik azért elég termetes, hosszúságú kiadványok, és hát nem mondhatom, hogy túl sok nevet ismertem volna ezekről a release-ekről, és ez egy ilyen tök szép dolog, hogy szerintem a legtöbb embernek fogalma sincs mondjuk a teljes előadói listáról, akiket ti kidiggeltek, és engem tökre érdekel, hogy találjátok ezeket az arcokat. Ez jó sztori. Jó kérdés, meg sokrétű, így kezdem, hogy van, hát nem tudom, abból kiindulva, hogy nem tudom, benne vagyunk így a zenei körökbe, vannak ilyen személyes kapcsolatok is, és nem tudom, a első VA-nél inkább arról szólt az egész, hogy még nem volt kiadó senki, vagy így nem tudták emberek, hogy mi ez, akkor igazából mi szólítottuk meg azokat a zenészeket így ilyen baráti, vagy ilyen tágabb baráti körbe, akikről úgy gondoltuk, hogy tudnak ilyen zenét írni, vagy már lehet, hogy van is valami felvételük ilyen műfajba. Szóval első VA az gyakorlatilag így készült. Nem küldtek zenéket, de... Azt szerintem mondjuk el hozzá, hogy akkor,
hogy én abban az időszakban én Berlinben laktam, és a Dávid pont látogatóba volt nálam ilyen február környékén, és előző éjszaka a Renátéban Rovax Label Night-on nyomtuk a bulit, Anton Kubikov, bla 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 bla, zárójel, és akkor másnap felkeltünk, sékeltem egy amarettós kávét, az nagyon fontos hozzátenni, amit a Dávid nagyon megdicsért, és egy fél ilyen papír cetlire felfirkantott a Dávid, meg én, mit tudom, ilyen 15-20 nevet, hogy így kikkel akarunk dolgozni, és azokat így elkezdtük rátextelni, hogy csinálnánk kiadót, első van zenét, küldj zenét, bla bla bla, és akkor így abból így lett egy ilyen alap artist crew, akiknek így akiknek a zenéből aztán megszületett az első VA, és akkor aznap még a Dávid elintézte a második kiadványunkat is, a Sauropodát, és még elmentünk találkozni Bognár Szabi Abaséval is, hogy mondjál, hogy kell kiadót csinálni. Úgyhogy az egy ilyen nagyon kompakt kis nap volt így a kiadó életében, így a születés napja konkrétan. Nem tudom, hol tartottál, csak ezt gondoltam, hogy betűzöm. De folytathat, és hát hogyan keressük az artistokat igazából? Ja, hát igen. És ahogy a Dávid mondta, hogy az elsőhöz ott kvázi mi kértük fel az embereket, és akkor abból lett ez a 11 artist meg zene, és most a másodiknál meg már csomó, amit azt hiszem egy ilyen fele-fele arányban, de hogy nagyjából 15 ember ránk írt, vagy így beszélgetések kapcsán jelezte, hogy szívesen küldene zenét a második VR-ra, és akkor és nekünk meg így jöttek így szembe új előadók, és akkor egy ilyen kb. 30 fős poolból tudtunk kurálni vagy tudtuk megkurálni így a második válogatásnak így a zenei ívét. És nekem így személyesen tök nagy boldogságom, hogy tök sok olyan ember jelentkezett be nálunk úgy az alapján, hogy hallottak kiadványokat, hallottam mixemeket, stb., akik nem feltétlenül ilyen bluesanos zenéket producálnak, de hogy annyira megtetszett nekik a projekt, hogy erre az alkalomra szerettek volna írni egy olyan zenét, ami passzol a mi zenei világunkban. Mondjuk az egyik a Köpfler Tibi, aki nem sokára játszik, aki mondta, hogy így nem szokott ennyire lassú zenét írni, meg ilyenek, de hogy szeretne egy ilyen lassabb, dabosabb, elszállósabb tracket írni, és így mondtuk, hogy gyere. Még az jutott eszembe, hogy amit még kiemelnék, hogy ugye főleg magyar előadókat adunk ki, egy pár kivétellel, és pont a utolsó válogatásunkon volt 2 szám, 2 külföldi előadótól, és azért is érdekes, mert hogy mi a őzenéket nagyon szerettük, a listening sessionen lejátszottuk mindkettő előadónak a teljes albumát, szóval ilyen nagy fanok voltunk, és úgy gondoltuk, hát megpróbáljuk, ha küldek nekünk valami zenét, és hát nagyon örültünk, hogy tényleg válaszoltak és küldtek is zenét. Az egyik a Ibülbül, ő egy török, Londonban élő török producer, nagyon jó kis ilyen pszichadelikus, ilyen keleti témát rakott össze, és a másik pedig Misha Szultán, ő pedig egy szibériai zeneszerző, zenész, aki meg Tájföldön lakik ilyen. elég érdekes arcok, és a zenék is nagyon izgalmas, így gondolom pont abból kifolyólag, hogy milyen influenceknek voltak kitéve, és szóval van ilyen is, és vannak még ötleténk, hogy kiket megszólítani így mix tekintetében is, és akkor mindig úgy mondjuk, hát ez egy ilyen távoli álom, de igazából néha így megéri egy próbát. Hát például Kruder and Dorfmeistert nagyon szeretnénk mixre felkérni, szóval ha hallgattok, Kruder and Dorfmeister, akkor kérlek. Hát földieink. Most már mint bécsi lakosok, majd becserkészük őket. Mondd a németül. Bitte schön. Kruder and Dorfmeister, bitte schön, ein Mix für uns. Ein Tempo-Mix für mich, bitte.
Kurva jó. A Mix sorozatra egyébként akartam is mondani, amit már említettetek, hogy vannak arcok, akik mondjuk csak ezért egy-két tracket szeretnének írni így ebben a nem tudom, BPM range-ben, stílusokban, stb. Ugye a mixeknél is azt érzem, hogy olyan arcait mutatják meg a meghívott DJ-k, ami nekem iszonyatosan kedves, például a Jaffa Surfa mixet pörgettem sokáig, és itt ez... Ja. Hát igen, hogy van, vagy hogy ez egy ilyen, vagy hogy mix sorozatban is vannak már ilyen kategóriák, hogy az ilyen olyan arcok, akik így egy műfajban vannak nagyon benne, és akkor abból mutatnak meg egy szeretet, mit tudom, most így jut eszembe mondjuk a Loose Goose, meg a Don Beats-nek az ilyen jazz mixel, vagy akár a te mixed, ahol így egy műfajon belül így megyünk így a magas pontokba, meg a mély pontokba bele. És vannak azok a mixek, amik meg ilyen, mit tudom, ez az ilyen Stanley Manöver féle iskola, a Lazy Camragás csajok, Gilbert Pomelo, stb., akik meg így olyan mennyiségű műfajból dolgoznak, hogy én is csak így vagy nézünk néha, hogy azt, hogy így, mi lesz itt még, hogy hívják, Telenko Ábel is, mindenki úgy utaztatnak, hogy na, és akkor vannak olyanok, akik meg, és szerintem az az egyik ilyen legspecialabb, és azt mi azért nagyon szeretjük, mert tök sok olyan új embert tudunk bevonzani ezáltal, akik amúgy nem biztos, hogy rátalálnának a bluesára, meg nem biztos, hogy teljesen vibe-olják ezt a projektet, de azáltal, hogy az ilyen house, minimál nagymesterek, mint mondjuk a Jaffa Surfa, vagy a Lee és a Füstös, a Filter Tips aliasuk alatt lehoztak, hogy így néznek, hogy azt, hogy ezek az emberek ilyet is tudnak, és hogy ja, az nekünk mindig ilyen tök jó hallgatni, hogy azok a house DJ-k, akiket így nagyon szeretünk, meg tényleg is szakmailag nagyra tartunk, azok ebben a zenei világban is tudnak egy ilyen nagyon magas szintet hozni. És ilyen tényleg nagyon izgalmas mixek, és pont a Jaffa Surfa is olyan hihetetlen dolgokat, hogy ilyen csöpögős ambient, aztán meg Dire Straits, hogy így néztük, hogy azt, mi van. Igen, meg aztán van egy másik nagyon izgalmas ilyen, nem tudom, kategória a mixeinknek, az amikor ilyen zenészeket kérünk fel, akik nem DJ-k, nem tudom, milyen volt a Portelki Áron a hugával, Rózival, vagy nem tudom, a Abásé, mondjuk ő DJ-zik is, de nem tudom, Zahár Fanni, vagy nagyon sok ilyen arc, és azoknak is így nagyon érdekes megnézni, hogy ők hogy állnak hozzá ilyen DJ-szethez, mert sokszor teljesen más lehet, vagy sokszor teljesen eltér attól, amit így nem tudom, milyen zenét írnak, vagy zenélnek. Még van amúgy két olyan mixünk is, ami olyan szinten mixtape, hogy nincs is átkeverve, hanem számok között csend van, az pont az egyik a Porter, aki tesóké, a másik meg a Ekisola nevezetű San Franciscói származású Japánban élő jazz zenésznő, teljesen random haverkodtunk össze, így az interneten vele, és az így eleinte így fura volt, hogy nincsenek átkeverve, mert mi ugye nagyon ilyen DJ mentalitással állunk hozzá az egészhez, de közben meg így egy full legit módja zenéket mutatni, hogy egymás után berak zenéket, úgyhogy nincsenek átmixelve. Nem tudom, hogy még eszembe jutott még egy kategória, akik még nem is DJ-ztek és nem is zenészek, ugye a Samu, a Loose Goose. Ő azóta amúgy itt DJ-zgált, de azóta, igen, szóval... Kérem a Samu nevében magamnak, vagy neki. Ez is egy ilyen gyönyörű dolog, amit mostanában megfigyeltem, hogy ugye a bluesen kezd egy olyan pozíciót kiépíteni, hogy aki megjelenik, vagy így a bluesen közelében mozog, azok így elkezdenek feltűnni mindenféle line-upokban. Most pont a Terra Contra, ez ilyen kicsit ilyen kézkezett most, hogy Ármin, te, mint Terra Contra főszervező is jelen vagy, de láttam például te Mádava Pontun koncertet a napokban, vagy te nem is Pontun, de valahol ott a parton, aki szintén
legalábbis számomra is javítsatok ki, hogyha tévedek, lehet, hogy egy sztár, de hogy én nem tudtam róla, és nem tudom, hogy volt-e bármi megjelenése korábban, és szóval, hogy így eléggé kickstartolni tudja a bluesan embereknek a karrierjeit. Hát nagyon szeretnénk ezt gondolni mi is. Szerintem igen, vagy még nagyon elején vagyunk, úgy gondolom, hogy én nagyon remélem, hogy ebből még több artist azért ismertebbé válik, nem csak feltétlenül blueson kiadványokon keresztül, hanem így lássuk, hogy nagyon sok szorgalmas, tehetséges, fiatal zenész-zeneszerző van itt, szóval hát nem tudom, mit a összefüggés, hogy ők azért futnak be, mert ennyire jók, és mi felismerjük, hogy ennyire jók, vagy van-e köze ahhoz, hogy a mi brandünk így hozzájuk kapcsolódik. Gondolom ez így a sok tényezőnek valamilyen kombinációja. Ja, hát és akkor a Sauropoda South by Southwest koncertről nem is beszélve, aminek azért szerintem elég jót tett az, hogy van egy Sauropoda LP. Shout out to Pokor Peti innen is. Szia Peti! Igen, hát ez nem lehet egy interjút leforgatni anélkül, hogy ne legyenek ilyen összeházasodások. Én arra ébredtem, hogy a Peti küldött egy képet a lányáról egy toszkán bájna csontváz előtt, amire én véletlenül azt válaszoltam, hogy Sauropoda kérdője, mert azt hittem, hogy egy dino, és azt hittem, hogy jaj, bocsánat, ezt az anyukámnak akartam küldeni, és azt nem kérdeztem meg, hogy keveredett az anyukájának címzett üzenet hozzám, de aztán így dumáltunk picit a neten, vagy a Messengeren, és kiderült, hogy ez egy toszkán bájna csontváz, átküldöm majd a képet, hogy be tudjátok vágni. Ja, na mindegy, csak így ma történt reggel, erre ébredtem, és így eszembe jutott. Igen, innen is kívánunk nagyon jó utat Petinek és családjának a toszkán roadtripen. Van ez a kiadótok, és mellett ez a rengeteg előadó, és hogy terveztek-e esetleg ezeknek a zenéknek valamilyen ilyen eseményeket szervezni, mert szerintem lenne erre igény is, hogy ilyen zenéket tudjanak az emberek hallgatni egy megfelelő helyen, és hogy erre van esetleg ilyen tervetek? Hát alapvetően ugye mi egy ilyen listening session sorozatként indultunk, úgyhogy ez az ilyen esemény szervezés az így nagyon közel áll hozzánk, meg ugye Dávid ex-fesztivál szervező, én még aktív fesztivál szervező, hogy így szeretünk nagyon eseményeket szervezni, meg hogy így a Blues Soundnak az első évada az arról szólt, hogy havi egy listening session, amit így nagyon imádtunk mind a ketten, és így a mai napig így a baráti körünknek így a Blues Sound hőskorát jelenti, azok a Blue Torinzsos esték. Sok nagyon jó zenével, meg nagyon sok mezcállal. De hogy ahogy bezárt így
a Blue Orange, én akkor költöztem ki Berlinbe, így picit ilyen, azt éreztük, hogy picit ilyen hontalanná is vált olyan szempontból a projekt, hogy nagyon így a Blue Orange-hoz, mint helyszínhez kötöttünk. Nem is volt azon kívül máshol listening sessionünk abban az időszakban, hanem csak ott. És ahogy aztán elindult a label, az ugye baromi sok időt elvett, mert hogy nagyon sok fókusz meg munkát igényelt a részünkről így a mai napig is, és akkor úgy, picit úgy, vagy ezt nem beszéltük meg, de úgy voltunk vele, hogy így fú, hát így azt nem tudjuk tartani, hogy havonta csinálunk a listening session, meg nem is volt, és talán még a mai napig sincs erre megfelelő helyszín Budapesten, ahol minden adott, hogy jó hangrendszer, nem egy bár is közben, vagy hogy így összeálljanak a dolgok, egy ilyen proper listening bár. És akkor egyelőre most úgy vagyunk, hogy a release-ek kapcsán szervezünk release eventeket, ahol eddig így viszonylag kicsiben nyomtuk, de most mondjuk a másik válogatás release eventje az szerintem egy ilyen nagyobb 10 órás esemény lett, élőzenével, kazi hallgatással, DJ szettel, szabadtéri DJ szettel, a Toyfelkertben, No Space-ben, meg az ilyen deepebb, elmerülősebb zenék mentek aztán este. Terve van amúgy, hogy csinálunk újra eseményeket rendszeresebben, de szerintem vagy hogy amíg nincs tényleg egy ilyen echte listening bár Budapesten, addig még keresgélni fogjuk így a számunkra ilyen komfortos helyszín, meg formulát. Annyira egészítem ki, hogy ez, amit most így Ármin beszél, ez inkább ez a klubszezon, a ősztél, tavasz, és akkor van a nyári szezon, ami ugye a fesztivál szezon, és szerencsére úgy tűnik, hogy így a fesztivál közösség is így befogadó ez felé, mert hogy annó úgy kezdtük, hogy egész nyáron volt egy ilyen bluesonos DJ szettünk itt a Terra Contran, tavaly már meghívtak a Kráter Fesztiválra, és ott ilyen kb. Vagy 2 teljes délutánt így mi kuráltunk, főként mi játszottunk, meg volt 1-2 vendég. Idén játszunk a Terra Contran, a Kráteren, meg volt a pavilonos srácoknak egy ilyen kis táboruk, és oda is meghívtak, szóval még én ezt láttam egy izgalmas vonalnak, meg erre szeretnék rámenni, hogy így fesztiválokon is ezt hozni, ilyen délutáni kis ilyen léleksimogató zenét, mert vagy nem tudom, nekem van tökre igényem, és most nem akarok nevesíteni fesztiválokat, de többször megtörtént, hogy nem tudom, így kelek fel dél környékén mondjuk, és azért leharcolt vagyok, és nincs kedvem rögtön a pumpáló 4/4-et hallgatni, és mennyire jó lenne, ha lenne egy színpad, amiért így a babzsákba szét tudok folyni, tudok kicsit beszélgetni, flashelgetni. Szóval ez még, amit nagyon szeretnénk még itt tolni. Apró kérdéseim maradtak. Az egyik az, hogy meg tudtok-e osztani valamit arról, hogy mi következik? Szerintem annyit elárulhatunk, hogy egy albummal készülünk, egy teljes LP-vel,
és nagyon izgalmas a zene, és nagyon-nagyon várjuk, hogy így megmutathassuk. Ez lesz az első olyan kiadvány egyébként, amit több formátumban is ki fog jönni, de még erről se szeretnék részleteket elárulni. Annyit talán elmondhatunk, hogy rajta volt a második válogatás kazin az illető. Küldjétek be a tippeket kommentben, majd csinálunk nyereményjátékot az MMN-en. Köszi. Van még 2 trick questionem. Az egyik az, hogy meg tudjátok-e satszolni, hogy hány lemezetek van otthon? Hát nekem, vagy mind a ketten vezetjük a Discogs-ba a My Collection-t, nekem most ilyen 800 körül van, én egészen pontosan tudom, vagy a számot nem én vezetem, és mindent feltöltök, van pár olyan cucc, ami nincs fönt, úgyhogy ilyen SASZ per kb. 800-nál járok most, kazival és CD-vel együtt. Az kb. Hány kalax? Mi az a 4x4-es kalaxos szekrény? Hát nem, van egy 3x4-es kallaxom, meg egy 2x4-es kallaxom, de vagy műfajlag szét van szed, és van, ahol nagyon kevés van valami, meg csurig van, úgyhogy így nincs tele, még van bennem bőven férőhely. Emlékszem, csinált egy ilyen 8 éve lehetett egy Crimson interjú a még pre-Lamacsún és pre-MMM rádió, akkor még csak MMM podcast volt, ezt a Bokor Peti csinálta a Crimsonnal, és felmerült a kallax, és tisztán emlékszem arra a pillanatra, amikor így a Bokor Peti fejében összeáll, hogy a kallax az azért akkora, hogy beleférjen a lemez, és hogy ez mindenkinek van otthon. Ez fact. Ez egy fact, hallgassátok meg a Crimson interjút. Igen, tehát az IKEA az ugye már akkor létezett és gyártott bútort, hogy volt bakelit és nem volt más alternatíva, és direkt ezért csinálták ilyenre, feltételezem. Sőt, a Kallax nem is volt első, azért még volt a Expedition. Igen. Sőt, szerintem a Crimsonnak még ő is emlegette, hogy neki még Expeditje volt akkor. Olyan, hogy hívják ki a terméke is, ami kapcsán már felbasztam magamat, hogy pont 1 centivel rövidebb, mint egy lemez, az ilyen fa láda, amiben nem fér bele egy bakelit lemez, és az egy nagyon idegesítő, meg az ilyen párral, vagy 1-2 szériával korábbi ilyen kisebb típusú hátizsák, amiből pont 1 centivel lógott ki a lemez, és emiatt hagytam már fönt a 4.6-on véletlenül lemezt, ami nem lett meg. Ó. Levetted a Discogsról? Hát igen. És aztán berendeltem újra, és az meg nem érkezett meg. És amúgy ezt a telemezet volt, a kalózba vettem, attól 03. És elvesztettem a 4-6-oson, berendeltem Bécsből, nem érkezett meg, és akkor mondtam, hogy jó, akkor ez a lemez ez vagy nem tartozik hozzám. De az IK-nak aztán lett az elmúlt 1-2 évben konkrétan ilyen DJ szériája, és amit ugye a Swedish House Mafia srácok dizájnoltak meg, ami nagyon vicces, de az ugye egy komplett termékcsalád volt, és vannak benne most faszacuccok. David. Még van egy jó IKEA-s bútordarab, a nevére nem emlékszem, ilyen falra fúrható, és ilyen full moduláris, mert ilyen négyzetek. Eket. De abba sem fér be egy lemez. Eketbe épp, hogy ilyen kicsit így... Igen. De eketbe így belemegy, csak így, hát nem tudom, így ilyen szorosan, szóval így nem tesz túl jót a borítók, hogy így kibehúzogatod, de én használtam lemezre. Fel volt fúrva a előző lakásomban fel volt fúrva, és tök jó, mert hogy ilyen sok színbe jön ki, és akkor tudod őket így variálni. Átmentünk ilyen Bútor podcastbe, de azért arra te is válaszol, hogy neked hány lemezed van. Lehet ilyen Kallax szerint is. Aha, nekem most jelenleg 3 darab 2x4-esen van. És az kb. így most így csurig van, kellene még több. Én azért nem vagyok annyira precíz, mint a Ármin már, vagy... Egy ponton elengedtem ezt a Discogs vezetést, mert Hányadik Kallaxnál? Hát variáltam a kallaxokat, volt, hogy vettem, eladtam, kisebb, nagyobb, szóval hát nem tudom, most már szerintem ilyen 7.-8. kallax tulajdonítom, vagy vettem legutóbb, de én Satzra valahol ilyen 1.300-1.500 közé tenném, vagy amikor így még utoljára így vezettem, akkor lettem ilyen 900 000 körül,
és az elmúlt években egy eléggé rám jött ez a betegség, ez a függőség, hogy minél kellett venni, pláne, hogy jött a blueson is, és akkor az még inkább tágította a zenei érdeklődést, és még több műfaj, de igen, de nagyon szerettem a lemezeim, örülök a gyűjteményemnek. Szép számok, szép számok. Nem gondoltam, hogy ennyire smooth lesz ez az átvezetés, de barátaim és kedves statisztáink mondták, hogy mindenképpen kérdezzük meg tőletek, hogy milyen bútorok lennétek. Ez nálam ugye azért tricky, mert én amúgy dizájnelmetet tanulok, és nagyon vonzódom a bútorokhoz. Rám azt mondták, hogy én egy ilyen régi antik szekrény. Nem tudom miért. Ja, valószínűleg valószínűleg szívem szerint valami Bauhausos bútor lennék, de valószínűleg én is valami ilyen Biedermeier szekrény vagyok igazából, vagy nem tudom, így legbelül. Ja. Hát nem tudom, Kallax nyilván. De hogyha nem Kallax, akkor lehet, hogy én ilyen minimalista karosszék nekem. Én nem vagyok ilyen designer, de nagyon bejön ez a Dán iskola, ez a minimalista karosszék. Vettem is Ikea-be ilyen rárazott ilyen típus belőle, ha már ott van. IKEA. Nagyon jó, hát IKEA, hogyha néztétek ezt az adást, akkor léci szponzoráljatok. Mondd a svédül. Hezs. És hát szerintem ennyi volt. Nagyon szépen köszönjük, hogy részt vettetek. Lassan a nap is nem megy, a Tibi is elkezdett zenélni. Hamarosan ti is játszatok ismét, úgyhogy engedünk benneteket pihenni. Annyit még elmondanék, hogy ide amúgy mögöttünk Ábrám, Noémi és Petri Csenge installáció látható, ami szerintem szép, vagy nagyon remélem, hogy benne van a felvételben. Benne van, igen. Na. Köszi, hogy ezt elmondtad. Én nem tudtam, hogy ez itt így direkt lett. Azt hittem, hogy ez a helynek a része. Nem, ez így a fesztiválra épült, és nekem az egyik kedvenc spotom a festen amúgy, meg szerintem tök szép lett. Ez nagyon jó, akkor ez egy nagyon jó ilyen uneducated választás volt, hogy ide helyeztük ezt a felvételt. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt lettünk. Köszi a kérdéseket. Yeah. És akkor Tali a színpadon, a tánctéren. Bal elől. Bal elől azt Sziasztok. mondták. Ciao. Köszi,